Hát sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a 8. epizódban, hogyha jól számolom, igen, ez már a 8. Hát durva. Megyünk tovább. Először is nagyon szépen köszönöm mindenkinek megtekintéseket, hozzászólásokat, lájkokat, feliratkozásokat. Nagyon szuperek vagytok, és nagyon hálás vagyok minden egyes visszajelzésért a videókkal kapcsolatban, majd az esetleges livestreammel kapcsolatban, meg úgy általában azért, hogy nézitek a tartalmakat. Ha már egy ember is nézné, akinek örömet tudok okozni ezzel, és tetszenek neki a videók, már akkor azt mondanám, hogy megérte, de szerencsére többen is vagyunk, többen is vagytok, úgyhogy ez nekem külön nagyon nagy öröm. Úgyhogy menjünk tovább. Igen, itt léptem ki. Ha minden igaz, akkor a Bunkerfélsziget csúcsán vagyunk. Azt hiszem, hogy a keleti szélén. És hát az az igazság, hogy mivel ugye nem néztem utána, hogy pontosan hogy is néz ki ez a félsziget, mert saját magamnak szerettem volna felfedezni, hogy így együtt menjünk végig rajta. Hát kiderült, hogy elég közel mentünk el a bunkerhez, sőt a generátorházhoz szerintem egy ilyen 50 méterrel kerültük el, meg lehet, hogy a perifériámból láthattam is volna, úgyhogy hát nagyon ügyes voltam, de nem baj. Most elindulunk oda, ugye nincsenek nálam a bejutáshoz szükséges dolgok, ugye a glowplug, meg benzinem sincsen. Ugye abban bízok, hogyha most sikerül eljutni oda, és megtalálom ugye a generátort, akkor hát, ha hagyott ott valaki valamit. Mert ugye azért itt szerintem ezen a szerven elég sűrűn nyitogatják a bunkerajtót. Most körülbelül olyan, hát nem is fele, de olyan 40%-os a szerver, hogyha jól láttam. Úgyhogy ez végül is egy hivatalos 60 férőes szerveren, ez már túl van bőven a felén. Úgyhogy meglátjuk, hogy mi lesz. És hogyha nem hagytak ott semmit, akkor szerintem visszamegyek mindenképpen a kis rejtekhelyemhez, és azt megpróbálom kiásni. És akkor ugye ott megvannak a cuccok, ha még megvannak, bízom benne, hogy nem találta meg senki, azért ez egy elég jól rejtett kis rejtekhely. Nem túl nyilvánvaló helyen van, egy fa alatt elásva. És ha jól láttam, akkor van itt valami nagyobb város. De mivel van ételem, meg vizem is, ugye itt a szuperkulacs, nem igazán akarok itt lootolgatni. Inkább mennék egyenesen a bunkerhez. Már ha sikerül egyenesen menni, mert hiába néztem meg a térképen, azért van esély rá, hogy atya a világ. Azért van esély rá, hogy eltévedek, de hát itt van egy AK. De ezt valaki itt hagyta. Igen. 5x45-ös. Kell ez így nekünk? Hát szerintem akkor az augot itt hagyom. Tényleg. Igen, itt hagyom az augot. És akkor így még elő is fogom tudni venni valószínűleg a fegyvert kezemből. Mármint az inventoryból. Hogy ez így akkor a hátamra került. Így. És akkor gránát az most nem lesz ott ki ilyen. De ezt valaki így, ahogy itt van, itt hagyta. Ezt fel tudom ide tenni? Ja, igen, az MVG fejszet miatt, az éjjellátó miatt nem tudom azt oda feltenni. Mert lehet, hogy azt el kellene dobnom, és a fejlámpát előnyben részesíteni, de valószínűleg majd ez fog történni akkor, hogyha nem találok éjjellátót. Megint jön a vihar. Kezd havazni. Csökkenti a látótávolságot elég erősen. Minden igaz, ezt a várost el kell így ebből az irányból kerülni.
Na már itt vagyok, benézek ide. Mik vannak itt? És mennyire megérte? Mert akkor ezt eldobom. És van helyett egy rendes arcmaszkunk. Most mindenféle... Tehát van egy csomó fegyverem, meg van olyan fegyverem, meg vannak mindenféle táraim, ugye van itt egy nagy AK-hoz is tár nálam, 2 is megtöltve. Most egyelőre arra bazírozok, hogy majd találok valamihez valamit, tehát mondjuk tárhoz fegyvert. Ha nem, akkor ezek majd mennek a levesbe, de hát ugye a bunkerbe azért megyünk, mert elvileg ott van a legjobb loot. Találjunk oda. Hát nagyon úgy tűnik, hogy muszáj leszek tüzet gyújtani még előtte. Valószínűleg az célszerű lenne. Becsattintok egy multit. Nem vagyok teljesen biztos benne, de azt olvastam a Daisy Wikin, hogy ennek van preventív hatása, mert ugye van immunrendszere a karakternek. És ezt a immunrendszer pont minél magasabb, ugye minél erősebb az immunrendszer, annál ellenálló bizonyos betegségekkel szemben. De azt gondolom, hogy és mivel ugye a multivitamin erősíti az immunrendszert, amíg tart a hatása, tehát például lehet elvileg koszos, vagy hát nem is azt mondom, hogy koszos, tehát olyan vizet inni, ami nincs megtisztítva, vagy egy kis adagban, tehát lehet például patakból inni, elvileg multivitamin hatása mellett. Így remélem, hogy ennek van valami értelme, hogy azt most beveszem. Nekem minden esetre jól esik. És itt van egy benzinkút. Itt van bizony egy benzinkút. Nézzük csak. Mi újság? Van-e... Aha. Na csináljuk azt, hogy ezt kiürítem. Sőt, elvileg ez tiszta víz, úgyhogy inkább megiszom. Ne menjen kárba. És ezt akarom feltölteni akkor üzemanyaggal. Nem kapok közbelövést. Ne ragadj be! Aha, fel lehet tölteni. Nagyon jó. Nem tudom, hogy mennyi kell egyébként a generátorba. Hát valószínűleg ennél több. És ez most le is fog hűlteni. Ugye berakom az inventorimba. Sérült a csizmám. Csak simán sérült, úgyhogy nem igazán akarom most ezt itt bolygatni. Hát, ha meg tudom javítani, vagy találok helyett egy másik ilyet. Na, már is megérte eljönni idáig, mert ugye akkor nem találtam volna meg a benzinkutat itt a szigetem. Mert csak abban kell bízunk, hogy esetleg lóplagot hagyott ott valaki. Azon gondolkodok, hogy hogyan és hol gyújtsak tüzet. Itt annyira nem érzem biztonságosnak, valószínűleg le kellene húzódni valahogy így a szigetnek a szélére. Most erre fogok haladni, és hát megpróbálok erre haladni, mert úgy láttam a térképen, hogy 2 darab ilyen adótornyot kellene látnom majd, és hogy azokat látom, akkor nagyjából be tudom lőni, hogy hol kell majd lefordulni balra, hogy megtaláljam a generátorszobát. Már találtam tiszta havat, akkor ezt feltöltöm. Igen, itt fel tudom. Kell, hogy legyen egy ilyen egybefüggő mező, legalább egy folt, egy hófolt ahhoz, hogy ezt fel lehessen tölteni. Megint itt ezek a Tetris alakzatok. Ura. Vagy lehet, hogy a falombját akarták vele? Lehet, hogy egyébként, hogy bár ugye ettől a lombtól ide esne a hó. Vagy csak nem teljesen merőlegesen esik a földre, szóval ez kicsit fura lenne. Tehát nem tudom, vannak ilyen dolgok. Szerintem itt rakok gyorsan egy tüzet.
Nyilván ez nem a legjobb hely. Sőt, ez egy nagyon nem jó hely. Kidobtam a papírt. Kidobtam hát. Na nem baj. Egyébként a cipőmet meg tudom javítani ragasztóval? Nem, nyilván. Hát ez van. Jó. Akkor muszáj leszek egy kis gyújtóst lemarni. Nézzük, ha már itt vagyunk, akkor eszünk is közben valamit. Az összes konzervet megettem? Úgy tűnik. Szerencsére ez a hal, ez nagyon sokáig kitart. Az. És nagyon csendes minden. Zene. Szinte alig lehet hallani még szelet sem nagyon lehet. Éppen, hogy egy pici háttérzaj van. Remélem nem ez lesz a kalandunk vége. Na, megjött már a zene. Azt akarom kipróbálni, hogy ezt be tudom úgy kapcsolni. Aha, igen. Tehát most világít. Igen, most világít. Most nem világít. Jó, akkor be tudom úgy kapcsolni, hogy nem kell a kezembe venni. Ami nagyon jó. Ez mekkora. Igen, ez kegyetlen sok helyet foglal. Most világít? Most nem? Akkor el is rakjuk. Jó. Majd ott, hogyha már ott tartunk, akkor fel fogom venni. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de szólóként játszani, és így ilyen veszélyes helyeken tüzet gyújtani nagyon... Szerintem a DayZ-ben ez egy elég érdekes része a játéknak az, hogy így várakozol arra, hogy felmelegedj. Ami nyilván a túlélésnek egy nagyon fontos része, csak közben nyugtalanító. Legalábbis nekem. Minden irányból ki vagyok szolgáltatva. A harmadik plusz jelet már nem sokára megkapjuk. Közben itt rüttyök valami kis madárka. Megvan. És van egy elég hülye ötletem. De mi történik, hogyha gázolajat locsolok rá? Nem tudok rá gázolajat locsolni. De beoltani vízzel be tudom. Azért durva lett volna, most itt ráöntöm és... Durván felcsapnak a lángok és leég a szemöldök a Leopoldnak. Már megint megszakálosodott. Na jó, nem baj. Ez már így marad. Mi pakolt tele. Nagyon jó. Na, megindulunk tovább. Hát ez mi ez? Ja, ez biztos valami helikopter leszállópálya. Igen, valószínűleg. Biztos ott fent is van loot. De ezt most inkább kikerülöm. Megint itt van a part. Akkor... hát akkor valószínűleg ezt kell követni. Hol van az iránytű? És meg az iránytű. Hát... azt kell, hogy... ja, nem, csak vak vagyok. Jó. De kétszer... áj, de jó. Igen, arra van éjszak. Na most pont rátok volt szükség. De nincsen... muszáj leszek itt elkezdeni lövöldözni. Kénytelen leszek, hogyha ezek rám jönnek. Továbbra sincs semmi, amivel halkan tudnám megvédeni magamat. Nincs hát. Áj, de jó. De most legalább kiderül, hogyha vannak más playerek itt a szigeten, rajtam kívül. Aha. Oké.
2 volt? Vagy volt több is? Jó kérdés. Remélem, hogy csak 2 volt. Na most akkor el kellene egy picit távolodnom, mert nyilván, hogyha van itt valaki, akkor erre felfigyelt. És nem is tudok eltávolodni nagyon, mert itt valami nagy nyílt tér van. Azt akartam mondani, hogy legalább kiderül, hogy van-e más player a közelben, mert hogyha a farkasok vonyítanak, és valakire ráagróznak, megmérgesítik magukat, akkor a legközelebbi playerre mennek. De mivel rám jöttek, ezért valószínűleg más közvetlen közelemben nem volt akkor, de hát a lövések miatt most már lehet, hogy valaki erre fordult. Vigyázó szemeit felé veti. És én farkasok ellen használhattam volna a hangtompítós, ezt az improvizált hangtompítót, de mivel csak egy van belőle, lehet, hogy playerek ellen jobban jön majd, hasznosabb lesz. Ezért nem akartam elpocsékolni. Aha, már lövéseket hallok. Elég sokat. Miért van ennyi zombi? Nem hiszem, hogy miattam. Lehet, hogy valaki lootolott. Tudom. Annyira rosszak a látásviszonyok, hogy távcső nélkül be se látok oda. Véget ér ez a kerítés. Remélem közben ez a csizmám nem fog átmenni Badly Dimisbe. Ez tönkre megy, az elég nagy szummendáré. Nagyon nyomasztó van ez a félhomály. Picit szemerkél a hó kis pelyhekben. Közben ez a nyugtalanító zene. Hideg van. Hát azért nem a legbarátságosabb hely, Szakál. Azért a látvány kárpótol. Szépen lassan battyogunk. Magabiztosan. Legalábbis kívülről úgy tűnhet. Ott vannak fent az adótornyok. És ha minden igaz, akkor ellentétes irányba kell. A sziget ellentétes irányába kell haladni. Vagy ellentétes partján. Tehát erre. Most átjövök ide. Majd itt megyek tovább. Hát, ha itt lesznek még fák is fedezéknek. Közben látom, hogy a kesztyűm is picit kezd megadni magát. Valószínűleg azért, mert ezt használtam ahhoz, hogy faágat, mármint tűzifát szerezzek. Nem volt túl okos. Nincs fent senki. Nincs. Ott van egy másik. Igen. Na, oda kell eljutni. Sőt, pontosabban, hogyha jól láttam a térképen, akkor a generátorház és a bunker bejárata között az gyakorlatilag egy ilyen fákjaként izzó jelzőfény. Az a rádiótorony. Mert gyakorlatilag pont annak a vonalát kell követni. És úgy átszaladni a bunkerből oda. Mármint a generátor háztól oda a bunkerig, meg hát nyilván vissza is. Igen, azt a kis zöld konténerbarakkot, azt útoltuk. Erre emlékszem. Ott találtam ezt a taposóaknát.
Amit valószínűleg le is kellene majd rakni. Valahova. Valahova. Egyébként ebből az irányból jöttek a lövések is. Azt gondolom, hogy van esély, hogy találunk ott embert, túlélőt. De arra is, hogy már elment onnan, és esetleg ott hagyott valamit a bejutáshoz. De az lenne a legszerencsésebb eset. De még szerencsésebb lenne, hogyha ő már kilútolta volna a bunkert, és mi el tudnánk kapni. De a bunkert akkor is meg szeretném nézni belülről. Mindenképpen. Na nézzük. Aha, ott van egy kerítés. Az idefelé vezető úton, tehát amikor az előző részben haladtunk itt, azon a kerítésen szerintem én átmásztam, vagy legalábbis ott átjöttem. És volt ott egy ilyen torony, egy katonai torony, csak mert túl sok lootom volt, ezért oda nem mentem be. Viszont, hogyha bemegyek, és onnan körülnézek, akkor egész biztos, hogy észrevettem volna a generátorházat, mert gyakorlatilag a kettő között mentünk el. Ez ilyen... Bár lehet ez olyan hiá volt, hogy nem akkor kell oda bemenni. Csak szimplán bomba voltam. Igen. Valami ilyesmi. Aha, ott a torony. Hol tudunk itt átbújni? Jöjjük itt. És már itt óvatosan. Nézzük. Ablakban nem látok senkit. Az biztos. Hogyha ott van a torony... Ha? Az lesz az. Igen. Az ott az. Az ott bizony a generátorház szerintem. Jól látom, nyitva is van az ajtaja. Hoppári. Remélem nem kempelnek itt. Hallgatózzunk csak egy picit. Motorhangot nem hallok. Nyilván szerintem, hogyha menne a generátor, akkor ennek biztos lenne hangja. Senki. És nyitva van az ajtó. Na jó, hát bemegyünk. Nehogy rálépjek itt valami csapdára. Ez viszont egy tipikusan olyan ajtó, amiből bele lehet rejteni valamit. Mármint szerintem ebben nem látszana, hogyha ide valaki belerakott volna egy medvecsapdát. Hát, átugrani sem nagyon tudom. Vagy de. Na itt vagyunk. Igen, ez a generátor. Dízelgenerátor. Á, de nincs. Igen. Nincs benne gyertya. Úgyhogy azért el kell mennünk a sajátunkért. De ugye a lényeg az, hogy ezt kell majd feltölteni benzinnel.
és ugye beletenni ugye az indításhoz a gyertyát, és hogyha ezt bekapcsoljuk, akkor ezen a kapcsolótáblán lehet ugye felkapcsolni az egyes biztosítékokat, és ugye ezekkel a kapcsolókkal lehet kinyitni a bunkerben lévő lezárt raktártermeket, ugye 4 darab van, és ha minden igaz, egyszerre csak egyet lehet felkapcsolni, mert hogyha megpróbálsz egy másikat is mellé kapcsolni, akkor bizony le fog oldani, és zárlatos lesz, és újra kell indítani a generátort, meg valószínűleg akkor a feleslegesen sérül az izzítógyertya is. Ugye hát ez azt jelenti, hogy 4-szer kell oda-vissza szaladgálni, ami hát nem túl örvendetes. Jó, hát akkor nincs más hátra. Muszáj lesz visszamenni a rejtekhelyünkhöz, megnézni, hogy ott van-e még, és visszajönni onnan ide. De nem is baj, mert esélyes, hogy ha nem is ástak is senki, hát bizony eltűnhetnek onnan a holmik. Hát szerintem már határán vagyunk ennek a 2 hétnek, meg lehet, hogy van belőle egy pár nap, de most nem vagyok benne 100%-ig biztos. Hát szomorú lennék, hogyha eltűnne onnan az aktatáska. Legalábbis az én butaságom miatt. Ha valaki megtalálta esetleg, akkor nem lennék miatt annyira szomorú, de hogyha ez az én butaságom miatt onnan eltűnik, hát akkor az nem lenne túl mókás. Igen, itt van az egy darab adótorony, ez a kisebb, és elvileg ezt követem. Itt túl oldalon látnom kellene egy másik bázist, katonai bázist. És én emellett úgy eljöttem, mint a húzat. Igen, itt van, ahol itt mentem. Szerintem itt töltöttem havat, vagy valami ilyesmi. És ide én letekintettem. De hát nem vettem észre, hogy itt van a bunker bejárata. Nyilván azért, mert picit rejtett is. Aha. Igen, szerintem ott kell bemenni. Ott, és maga ez itt a bunker. Aha, ott a másik bejárat, akkor 2 bejárata van. 2 bejárata van. Én meg ott szerencsétlenkedtem amellett a 2 másik beton bunker mögött. A farkasra. Tehát ilyen távolságra voltam onnan ide. Hát ez jól sikerült. Jól sikerült küldetés. Lehet, hogy be kellene nézni. Mert elvileg a külső ajtók kinyílnak. Nem tudom. De szabad célpont vagyok. Itt. Na, rálépjek itt valami csapdára. Aha. Ezt itt bizony ki lehet nyitni. Ezt elveszünk. De durva. Hát, hogyha most ezt valaki van itt. Hát ez bizony hallotta. Lekapcsolom. Semmi. 0. Itt van még egy ajtó. Na nézzük. De rossz érzés ide beszaladni, úgyhogy nem látok semmit.
Jackie. Nincs itt senki. Egyelőre. Ez egy ugyanolyan tár, mint az enyém. Ja nem, ez más. Ja, de ez szerintem jó hozzá. Itt ez. Semmi. Aha, igen. Ezeket az ajtókat kellene kinyitni. Valahogy. Egy másik ilyen IKR. Itt hagytak egy AG. Ennyi az egész. Hát nem egy nagy bunker, de kíváncsi vagyok, hogy mi van itt az ajtók mögött. Meg hát ugye ez egy küldetés. Ezt valahogy teljesítjük. Elvileg hallottam volna, ha valaki kinyitotta. Aha, addig, amíg az be nem zárul, nem lehet kinyitni. Kegyetlenül hangos. Na, remélem, hogy meglátjuk, hogy most valaki felfigyelte erre. Bekapcsolom a lámpát. Hát el innen. Hát akkor ide kell visszajönni. Meglátjuk, hogy sikerül-e, meg hogy egyáltalán megvannak-e még a cuccok. Én nagyon remélem, hogy megvannak. Ez zombi. Hoppá! Nem rád számítottam. Mennyien jöttek most itt hirtelen nekem. Hát is ide a fejed. Nem akar ide fordítani. És te mennyit bír? Az igen. Múlcipőt húzok. Jó, hát ezt meg fogom ismerni, hogyha visszajutunk ide. Azt gondolom. Közben megint kezdünk éhesek lenni. De még legalább nem fázunk túlságosan. És nem is baj egyébként, hogy most nem tudjuk azokat kinyitni. Hogy most tele vagyok valamival. Szerintem jobb lesz, hogyha visszamegyek, és ott elásom azt, ami most hirtelen nem kell, és gyakorlatilag csak egy fegyverrel, és csak olyan ellátmánnyal jövök, ami feltétlenül szükséges ahhoz, hogy bejussunk, és aztán ki is tudjunk hozni onnan dolgokat. Még egy gránát.
ezt csak elteszem. Egyszer véletlenül bázis foglalásra adnám a fejemet, akkor ezek a gránátok nagyon hasznosak kapuknak a betörésében, meg az ajtóknak a betörésében. És kíváncsi vagyok egyébként, hogy milyen lesz a hangminőség, mert most megpróbáltam kiszűrni kattintásokat, a billentyű hangokat. Hát ugye nem OBS-t használtam eddig, vagy Nvidia Broadcastot, hanem ugye a GeForce-nak van saját rögzítő alkalmazása, Cloud Gaming szoftvernek. Ugye azzal rögzítettem, az egyébként sokkal jobb minőséget tud rögzíteni, képminőséget legalábbis, mint maga az OBS Studio szerintem, csak ugye ott nem lehet szoftveresen szűrni ezeket a kattintásokat. Úgyhogy azt vagy utólag kell, vagy hardware-esen egy olyan mikrofonnal, ami nem veszi fel ezeket az zajokat, de nekem olyan nincs. Úgyhogy most gondoltam, hogy megpróbálom ezen is javítani egy picit, úgyhogy most OBS-szel is rögzítek, de nem bízom a véletlenre. Mind a kettő megy a felvétel, és majd utólag meglátom, hogy melyik a jobb. Kíváncsi vagy a YouTube-ra feltöltve, hogy fog kinézni. Bízom benne, hogy YouTube bácsi nem fog kiszúrni velem. De jó lenne találni egy motorcsónakot. Annyival gyorsabb lenne visszajutni. Az a tervem, hogy majd, ha nyilván ez még erősen kérdőjeles, de ha sikerül kiosztani a bunkert, akkor azokkal az ellátmányokkal, meg fegyverekkel, azokkal ugye kezdeni kell valamit. Nem akarok mindent folyton elásogatni, meg hát ugye egy idő után kinövem ott. Nyilván úgy a legjobb megvédeni a Daisy-ben, tehát úgy a legegyszerűbb, szerintem a legbiztosabb, hogyha valamit elásol, és néha mozgatod, meg olyan helyre teszed, ami nem túl nyilvánvaló, jól álcázod, mert arra kisebb eséllyel találnak rá. És ugye ezzel szemben van a bázis, amit úgy is meg fognak találni, tehát mindegy, hogy hova építed, előbb-utóbb valaki ott el fog menni mellette, és előbb-utóbb el fog terjedni, hogy ott van egy bázis, úgyhogy azt meg erővel kell megvédeni, és ugye 0-24-ben pedig nem lehet mindig valaki online, legalábbis én nem olyan körökben mozgok, ahol mindenki 0-24-ben online, úgyhogy sajnos azt szerintem sokkal nehezebb megvédeni. De már itt vagyunk Szakálon, azért ki akarom próbálni, hogy milyen szólóként bázist építeni, és hogy meddig tudjuk megvédeni. Lehet, hogy körbe rakom csapdákkal, botlódrótokkal, aknával, egyebekkel, ugye az is ilyen passzív védelem. Arra az időre, amikor ugye nem vagyok online. És meglátjuk, hogy mi sül ki belőle. Hogy fogok írni egy szavazást arra vonatkozóan, hogy hova vigyük tovább ezt a sorozatot. Hogy ezt folytassuk el, vagy próbáljunk meg valami újat. Mondjuk akár valami hasonlót Livónián, vagy ugye az eredeti alapmapon Csánáruszon. Esetleg legyen-e valamilyen kitalált történet köré felfűzve egy-egy rész, vagy akár egy egész sorozat. Nem tudom, akár ilyen orvos, vagy kannibál, vagy bandita, ilyen hasonló ötletek. Vagy a megmentő, aki mindig mások segítségére siet, vagy valami hasonló. Persze nem akarom túltolni ezt a dolgot. És hogyha esetleg csinálnánk ilyen részeket, akkor az tetszene nektek. Úgyhogy akár kommentben szerintem, hogyha valamelyik ötletet nektek ez így bejön, vagy van teljesen más ötletetek, amiről látnátok videót, vagy egyszerűen csak lépjünk be, és éljünk túl, akkor az is működhet. Én általában azt szoktam csinálni.
meg ugye nagyon szeretem az interakciókat, ugye más playerekkel találkozni. De mindig annyira váratlan és random dolgok tudnak történni a DayZ-ben, ami szerintem, hát nem tudom, hogy más játékban van-e ilyen, de hogy nagyon-nagyon kevésben, az biztos, és a DayZ az egyik, ahol mindig valami új történik. És egyébként nagyon sokszor vicces dolgok is. Pont a minap csináltam egy olyan videót, ahogy gyakorlatilag csak beléptem, és nem is akartam videózni, csak elindítottam a felvételt, hogy próba cseresznye alapon, és összetalálkoztam egy sráccal, egy német sráccal, aki vagy talán 50 órája van a játékban, Szét, és hát nagyon vicces volt vele együtt játszani. Szerintem tök jó volt. Nem tudom, lehet, hogy ezt a videót feltöltöm. Ezzel párhuzamosan. Jaj, együnk. Aha, erre a toronyra emlékszem. Meg itt erre a kis militarira is. Fogom most kerülni. Amit már nem találhatunk olyasmit, amire nekünk szükségünk lenne. Na szóval visszatérve valami ilyesmi. Hogyha van ötletetek a folytatással kapcsolatban, akkor nyugodtan írjátok meg. És majd valamikor kiírok egy szavazást is az én ötleteimről, és akkor abból lehet majd választani, mi alapján csináljunk. Vagy folytassuk ezt a sorozatot, ezt a mapot, vagy kezdjünk egy újat. Ugye vannak még mapok, ahol szintén, például Livónia, ahol szintén egy bunkerbe kell bejutni. És talán ez még bonyolultabb is egy picit. Bár hát nem tudom, hasonlóan bonyolult, de ott nagyobb a bunker, ha jól emlékszem. Tehát arról is csinálhatnánk sorozatot. Teljesen más hangulata van. Ugye ez nem egy hideg map, az egy nyári. Ilyen erdős, leginkább erdős területek. Néhány kisebb vidéki város, tehát valami ilyesmi. Ilyesmi mapot kell elképzelni. Na nézzük. Aha. Már voltam, az egészen biztos. Van ez az AK? Itt van. Ezzel AK-sabban néz ki. Szerintem. Pouch. És ez fekete. Ez jobban illik a szettünkhöz. És ezt hozzuk. Várjunk csak. Ezt rá tudom erre tenni? Rá bizony. És nézzünk, hogy van ebbe egy tartalékelem. Van. Nagyon jó. Na már így. Szerintem ez így jobb egy kicsit. Mert nyilván a teljes teret nehéz vele belátni. Viszont jobban lehet vele fókuszálni. Várjatok csak. Innen jól el lehet látni. Aha, az ott a földhíd szerintem. Igen, ott van. Jó. Akkor ezt szerintem már nem fogom elveszíteni ezt az irányt. Gyakorlatilag innen most teljesen keleti irányba kell menni, hogyha innen megyünk, csak nyilván ott van egy kis jégmező, még ott a szigetnek a sarkába, ezt ki kell kerülni. Hát megyünk egyenesen arra. Igen, ez a falucska is rémlik. Lehet, hogy visszaúton már nem lesz szükségem iránytűre. Nagyjából megjegyeztem, hogy mi merre hány méter. És
egyébként például nem tudom, hogy látnátok-e, vagy néznétek-e szívesen olyan részeket, ahol ilyen teljesen ismeretlen playerekkel, nyilván mivel ugye leginkább angol, vagy hát külföldi szervereken játszok, ezért angolul kommunikálnánk, de hogy random playerekkel összehoz a Daisy, akkor velük közös játékot, vagy közös kalandokat, küldetéseket, vagy hasonló. De nyilván ez csak részerejéig. Igazából én ezt imádom. Ez az egyik dolog, amit nagyon imádok a Daisy-ben, hogyha ilyen random összetalálkozások történnek, és valami jó sül ki belőle. De nem tudom, hogy ti ezzel hogy vagytok. Meg hogy mit gondoltak arra, hogyha ezeket a részeket ugye feliratoznám. Hogy kell-e feliratoznom ezeket a részeket. Magamat biztosan. Mert magyarul és angolul is elég nehezen beszélek külön-külön, hát ha még váltani kell a kettő között. Mert nyilván ezeket úgy csinálnám, hogy a kommunikáció menne angolul. Vagy valami olyasmi nyelven, az én verziómban. És akkor amellett ugye a narrálás az persze magyar lenne, tehát a videó az maga magyar lenne, csak a kommunikáció menne angolul. Ugye átmehetnénk esetleg majd később, akár ezzel párhuzamosan, vagy ha ez befejeződik ez a sorozat, Namalskra, az is hasonlóan jeges pálya, és ott ugye ez ehhez képest egy nagyon kicsi map, úgyhogy ott rengeteg játékossal lehet összetalálkozni, meg ott szerintem még kevesebb a loot, sokkal kisebb területen összpontosul sok túlélő, ezért kegyetlenebbek is a túlélők, tehát szerintem ott nehezebb, sőt, biztos, hogy ott sokkal nehezebb túlélni. Még hogyha nagyon elővigyázatos vagy akkor is. Szóval az is egy opció. De nem tudom. Miért akarsz éjjel halni? Már ki kellene bírni ezt a hideget. Úgyhogy nem muszáj, akkor nem akarok tüzet gyújtani addig, amíg vissza nem érek. Lehet, hogy egy multivitamin ezen segíteni fog. Kicsit későn érkeztek meg ezek a hangok. Gyakorlatilag semmiből érkeztek. Ezt mondhatom. Csak itt nagy nyugodtan megyek magamnak. Megtámadnak a farkasok. Nem akarom a húsukat elvinni. Kell majd horgászok vagy valami ilyesmi. És mitől a nap is kezdene lemenni. Igen, valószínűleg most megy le a nap. Elég alacsony szögben süt be. Jó lenne sötétedés előtt visszaérni. Megnézem, esetleg nem maradt itt étel, vagy valami. Nem. Nem baj. De szép így a jégmező. Kurván jól néz ki, hogy megy le a nap. Nem, szeretnék a jégmező túloldalán lenni. Minél hamarabb. Hogy nem lazítok, nem lazsálok. Na, aha, itt is vagyunk. Itt is vagyunk, nagyon jó. Most már csak az a kérdés, hogy át is jutunk-e. Nagyon bízok benne, hogy igen. Meg ez ugye van egy óriási nagy problémám, mivel most szembesülök, hogy nincsen semmi, amivel ásni tudnék. Nincsen ásóm, se kapám, se semmi. Ásó kap a nagy harang, semmi.
Az egy aksi töltő. Ott az út közepén. Most már látási viszonyok is nagyon rosszak. Ha valaki kempelő előnyben van hozzám képest, mert nagyon kicsi eséllyel fogom kiszúrni. Hát, most ha ezen a partszakaszon itt szembe bárki van, akkor most a szerencsében bízhatok leginkább. Hát, ha itt oldalt haladok, legalább az egyik irányból nem látnak meg. A félúton túl vagyunk. Szerintetek mennyi az esélyem arra, hogy ha itt most bemegyek, találok egy gyalogsági ásót? Loot az van, az biztos. Hát ez... Itt most mi történik? Még lőszer az AK-hoz. Hát dobjuk, ez jobban néz ki. Na ezt néztem itt, hogy ez... Hogy ez itt egy dinamikus, működő autó lenne? Egy teherautó? Én szerintem igen. Hogy valaki idehozta, levett róla mindent, azért blokkolja itt az átjárást. Az autós közlekedést. Igen, ez egy működő autó. Kötünk neki egy kolumbiai nyakkendőt. Legalább étel lenne nálatok. Na nézzük. Hát aksi az nincs. Meg egyetlen egy kereke sincs. Az inventoria üres. Úgyhogy durva lenne ehhez találni. Hát ez mi? Ja, lőszer. Ez durva lenne találni kerekeket, meg ilyeneket. Csak nem tudom mennyi az esélyem rá. Valószínűleg nem sok. Na jó. Menjünk, mert hát enni kell. Hát, ha itt a visszaúton a parton találok ásót. Nagyon kellene. Nagyon-nagyon. Szerintem horgászni fogok megint. Az a legmegbízhatóbb forrás, ételforrás. Hát ásóval. Nem igazán, vagy... nem igazán vagyok ellátva. Jó, nem foglalkozok veletek. De ti foglalkoztok velem. Azért foglalkozok velük, mert igen, ebben reménykedtem. Lesz náluk valami. És étel is van náluk. Meg egy varrókészlet. Egy hordó.
Ezek a zombik nagyon érzékenyre vannak állítva. Jó a fülük. Hát sajnos ezzel a villával, sülával nem tudok ásni. Meg van fagyva. Jó, hát akkor a szerencsehozó krumplimat feláldozom. Egy később találunk másikat, megpróbáljuk azt elültetni. 100%-a megvan. Látszik, hogy kombatkéssel megéri. Megéri álmozni. Közben fúra besötétedett. Azt szerintem itt kilépek most egy kicsit. Muszáj vagyok szünetet tartani. Addig lehet, hogy egy kicsit feljebb jön a nap, és akkor onnan folytatom. Kalapács. Nagyon találnom kell valamit, amivel ásni tudok. Itt van nálam ez a rengeteg loot. Le se tudom őket dobni. Elég gáz. És vagy vissza kellene találnom. Ugye oda a rejtek helyemre. Szerintem az lesz, hogy ha horgászok, hogy legyen ennivalónk. Igen, muszáj először horgászni, és akkor utána valahogy visszamegyek a rejtek helyre. Megsütöm, és hát jön az ásókeresés. Nem tudok jobbat. Sajnos a Daisy most felülírta a terveimet. Vajon itt a parton találhatok ásót, vagy kapát, vagy bármit. Nagyon beütött ez a hóvihar. Nem jó. Kezdünk lassan megfagyni. Hát ez ilyen tengerész egyenruha. Biztos jól szigetel, de arra most nincs szükségünk. Itt is egy. Na jó. Hát nincs más ötletem. Ez reméljük, hogy kifagy. És gyorsan horgászok. Igen. Ugye nincs nálam csali, most azzal nem töltöttem az időt, majd meglátjuk, hogy így is működik-e. Elvileg működnie kell. A csali az csak növeli az esélyét, meg gyorsítja a folyamatot. Meg villogunk is. Megint nagyon elhúztam ezt az evés dolgot. Na, az közel volt ez a lövés. Na, csak működik ez tényleg. Nem feltétlenül kell hozzá csali. Oké. Ezt pedig még nem tudom menni sajnos. Közel volt ez a lövés. Jó, találunk egy biztonságos helyet, ahol megsütöm ezeket a halakat. Valószínűleg itt ezek a házak nem a legbiztonságosabbak. Már megy is le az életünkből. Szuper. Legalább tudom, hogy itt vannak házak. De ide kell majd megpróbálni visszajönni. Hát, ha itt találunk, tényleg nagyon sok ház van. Kicsit közelebb a fához. Hadd szóljon. Közben remélem, hogy rajtam ki is fog olvadni ez az egy darab kis májkrém, kis pajka. Csak majd belelépjek a tűzbe megint. Jó, teljesen felmelegettünk.
Arrébb is megyek a tűztől. Biztos, ami tuti alapon. Ha. Itt is van egy tűz. Itt valaki tüzet gyújtott. Valahogy meg kell találnom a kis stesseket. Itt az egyik, igen. Akkor még megvannak, hála az égnek. De szerintem nem sokáig. Itt van még egy. És ez is megvan. Elvileg itt van alattam. Itt van alattam az ízító gyertya, meg a többi cucc. Igen. Jó, hát ebben szerencsénk van. Közben itt megfalatozom ezt. De ezt nézzétek, akkor ennyire közel volt valaki a rejtek helyemhez. Az egyikhez. Itt van a földkupac. És valaki itt rakott tüzet. Itt. Nem is olyan régen, mert ugye még itt van maga a tűzhely. Azért az brutál. És nem szúrta ki. Úgyhogy jól elrejtettük. Na nézzük. Ebből nehogy igyak véletlenül, mert ez tele van gázolajjal. Ugye ez a gázolaj kell majd a generátorba. Lehet, hogy eddig benzint mondtam. Sőt, valószínű. Vannak ilyen dolgaim. Úgy emlékszem, hogy erre van egy kis település, és akkor ha tényleg valami égi szerencsénk van, akkor itt egész közel találhatok ásót, vagy kapát, vagy bármit, amivel lehet ásni. Ez egy helikres valahol, nem tudom, hogy hol, de valószínűleg elég messze. De valahol abban az irányban, az biztos. Na, legyen szerencsém. Találjunk valami ásásra alkalmas cuccot. Legszívesebben a puszta kezemmel kaparnám ki azokat a gödröket. Sajnos ezt a Daisy nem engedi. Jó, hát akkor megyünk kamráról kamrára, házról házra. Ez viszont egy aksi. Ja, de ez autóaksi. Aha, ez nem terautóhoz való, amit ott találtunk. Ugye ez ahhoz nem jó sajnos. Tehát nekünk terautó aksi kellene, és ugye annak a terautónak nem volt egyáltalán még kereke sem. Újra itt vagyunk ennél a nem varógépnél. Rönk kérgező, azt hiszem, hogy ez volt. Balta. Még egy baltával is felhasogatnám itt ezt a jeges földet. Gond nélkül. Semmi. Ha lenne helyen, bizonyosan eltenném ezt a kalapácsot, mert tervben van egyébként, hogy majd építek egy bázist valahol, de most még nem ott tartunk. Úgy tűnik, mint ezt valakit már nyitogatták volna. Nagy eséllyel így volt. Na majd itt. Ez egy kombinációs zár, de csak 3-as. Ugye mivel 0-tól 990, tehát 0-0-tól 999-ig megy, ezért ugye a kombinációk száma nem végtelen. Jaj, ezt nem cseréljük így be. Vagy hát nem olyan sok. Tehát, hogyha valaki rászánná az időt, megtörhető. Jobb a 4 kombinációs zár. Sokkal jobb. Hordó. Viszont ezt lehet, hogy érdemes lenne elcipelnem majd.
Ez a zombi, ez bent van? Igen, ez itt van bent. Akkor itt nemrég járt valaki. Nem véletlenül van kinyitogatva az összes ház, meg az összes kamra. Még ott van lent egy pár kisebb OD, meg ilyen kamra, meg lehetne nézni. De van egy olyan érzésem, hogy hát nem nagyon fogunk ott találni. Meglátjuk. Elvileg, hogyha követem a partot, még lesznek települések. De hát most miért távolodjak el innen? Ezt még nem néztem át. Itt is balta. Miért nem? Az miért egy seprű? Csavarhúzó. Még gyógyszer. Seprű. Úgy csinál a Daisy, mint a seprű lenne a leghasznosabb elem a játékban. Na jó. Hát, végre szerencsém van. Akkora szerencsét. Ugye vissza is kell jutni. Remélem nem lát meg senki, vagy erre igyekszem, nagy erővel. És nagyon fájdalmas lenne valakit oda vezetni a stassemhez. Aha, itt vagyunk. Jó. Oké. Akkor most picit megnyugszunk. Bepuszilom ezt a maradék halat. Lehető legjobb találat az első. Ez tart ugye legtovább. De még elvileg van itt egy kis élezőnk. Itt van. Nagyon jó. Aha, ez teljesen tele van. Akkor ebből ezt így ide teszem, hogyha véletlenül javítani kellene rajta, de még jó állapotú. És kipakolunk mindent, ami most egyelőre nem kell. Szerintem még lehet, hogy gyártanunk kell majd. Igen. Valószínűleg gyártanunk kell majd még legalább egy tárolót. Ez is itt van. És a tartalma. Az is megvan. Egy vajga, igen, lőszerekkel, akkor ez itt a lőszeres. Hát ezekből a gránátokból hagyok itt. Legfeljebb egyet viszek magammal. Egy füstöt. Meg egy rendes gránátot. Igen. Ez a pisztoly, ez sem kell, ez a kis elemlámpa. Jó. Hát igen, az látszik, hogy mindenképpen csinálnom kell még egy dobozt. Ebből kiszedünk egyetlen egy darabot. Így. Nagyon jó. És jöhet a fűrész. Csináljunk deszkát. Ezt is így, hogy ne vágjam ki az egészet. Ja, találtunk lent egy hordót, de az legalább egy ilyen 10 perces ilyen lassú sétálán azt ide felhozni. Úgyhogy most egyelőre azzal nem próbálkozok, amíg ezekkel ugye simán tudunk itt ügyeskedni.
És csináljunk egy krétet, egy kis dobozkát, még egy ládát. Nagyszerű. És ebbe ezt az M79-es beleteszem. Ezt nem fogom magammal hurcolni. Szerintem most ezt az AK-t is itt fogom hagyni. Mert ugye ez a másik elfér a hátizsákomban. És ugye több hozzá a lőszer egyébként. Tehát, hogyha véletlenül le kell cserélnem, akkor ezt be tudom tenni a hátizsákomba. Aha. Viszont ez akkor kell majd csinálni még egyet. Ki fogják bírni ezek az eszközök? Ki fogják bírni? Hát ezt elviszem magammal, ezt mindenképpen. A taposóaknát. Ez a tár nem kell, mert úgyhogy tudom használni. 2 bajonettem van, 2 késem van. Hát mivel az pristine, azt hozom, és ezt pedig itt fogom most hagyni. Itt a GPS, de azt sem tudom jelenleg használni, mert nincsen ugye rendes térkép. Én használhatnám a szerver térképet, de azt nem akarom, így pedig ugye a GPS-nek nincs nagyon értelme, de igazából megjegyeztem már itt a dolgokat, hogy mi merre, hány méter. Úgyhogy ez marad. Jó, gyakorlatilag mindent ide beledobálok, nem is majd a lőszeresbe, hanem egyszerűen ide. Kötszer az jön, az mindenképpen kell, legalább 2. Tüzet tudunk egy újtani, ez arra az esetre, hogyha a halkan kell operálnunk, fájdalomcsillapító, multi, tetra, hogyha véletlenül megbetegednénk komolyabban. Jó. Ez, hogyha javítani kellene most valamit. Is itt a kulcs is. Hát a kulcsot ide rakom, most megint be van bugolva, nem tudom miért. Látszik, hogy nem sikerült megoldaniuk ezt a dolgot. Gyakorlatilag ennyi dolgot fogok magamnál hagyni. Ja, meg hát az AK-t azt le fogom minden venni, az biztos, az nem kell, de annak még akkor készítenem kell még egy dobozt. Ez pedig hát ugye ezt a cooking potot muszáj vagyok magammal vinni, mert ugye ebbe van töltve a benzin, és a gázolaj pontosabban. Úgyhogy így megyünk neki a dolgoknak. Bár valószínűleg ebből a 308-asból se kell ennyi. Felesleges, igen, feleslegesen ennyit vinni, mert hogyha 10 lövésből nem tudok valakit leteríteni sniperrel, akkor az már régen rossz. Az valószínűleg azt jelenti, hogy már meghaltam. Jó. Aha, ez lesz a probléma, hogy itt bezavar a fa. És lehet, hogy még ha esetleg elásni el is tudom, de már kiásni nem fogom tudni. Na jó. Hát akkor ezt kénytelen vagyok innen elvinni valahova máshova. Nincs ide. Szerintem is, ha itt el tudom ásni, akkor valószínűleg ez jól fogja takarni. Megvan. Ó, ez is szerintem tök jó. Egyáltalán nem feltűnő szerintem. Oké, ez milyen állapotú? Már egyet leromlott. El akarok még rejteni valamit? Igen, az AK-t akarom elrejteni, hogy ez ne legyen itt. Nézzük, hogy ezt valahol bárhol be tudom tenni majd. Ez fullon van. Hát akkor ezt vissza is ásom. Oké. Ez tényleg nagyon jó itt. És itt van még egy. Na most jön az igazság pillanata, hogy megvan-e még az ízító gyertya, mert ha nincs, akkor szomorú leszek. Itt van az aktatáska, nem tűnt el. Itt van. Jó. Nagyon szuper.
Hát ebből sem kell ilyen sok. Oké. Aha, most már sérült lett. Nem igazán. Nem sokáig bírja. Szerintem még van kb. Olyan 5 használatunk. Ezt visszaásom. Igen. Bár lehet, hogy nem is kell nekem ez a tároló, az aktatáska, úgy önmagában. Jó, csinálunk még egy dobozt. Nagyon jó. Innen is egyet. Most jól eltévedtem. Oké. Rád már nem lesz szükség. Rád lesz szükség. Oké. És itt van még egy. Oké, megvan a 8. Nagyon jó. Hagy készüljön még egy. Valószínűleg okosabb dolog lenne egy nagyobb tárolót, vagy 2 nagyobb tárolót használni, mint ezt a most már 4-et. Viszont ez még csak 3 doboz. Jó, itt van az AK. És gyakorlatilag ennyi. Itt van a legfontosabb. Egy ilyen apróság mennyi gondot tud okozni. Mondta Frodo, aztán elindult Mordorba. Nem, ezt Boromir mondta. Ennyi szenvedés. Jó. Hát azt gondolom, hogy a többi cuccanak tényleg nálam kell maradnia. Ezt ugye azért viszem ezt a kantint, hogyha véletlenül menet közben még tudnék benzint szerezni, hogy kevés lenne ez, akkor még ezt is fel tudom tölteni. Úgyhogy az lesz a következő, amit feltöltök. Jó, és akkor mást nem tudok eltenni, ugye? Szerintem, hogy ne legyen ennyi helyre rejtve minden. Ezt az aktatáskát én itt hagyom. Pontosabban egy kicsit el fogom minden vinni messzebb. De nem fogok vele foglalkozni. Nem akarom ezt igazából vinni magammal. Megint eltájolódtam. Nem is picit. Most miért vagyok elveszve? Mondja meg nekem valaki, hogy miért vagyok elveszve. Aha, itt az egyik. Akkor itt vannak, jó. Oké. Na szóval onnan kipakolok mindent, és inkább itt hagyok cuccokat. Ezt a kulacsot, ezt a vérzsákot, ugye, amit most jelen állapotában nem is tudok használni. De ezekre sincs semmi szükségem, ezekre a tablettákra, amíg van a szuperkulacsom, de azért viszek, hogyha véletlenül tönkre menne. Nem tudom, hogy magától tönkre tud-e menni, de valószínűleg, hogyha lövés ér, úgyhogy a zsebemben van, akkor biztos, hogy tönkre tud menni. Jó. Ennyi. Az akna. Ezt a duct tape-et is itt hagyom. Ennyivel is több helyem lesz. Oké. És ez mehet fel a vállamra. És bum. Ez majdnem üres. Aha, de viszont ezt mindenképpen beleteszem ide.
Biztos, ami biztos, nehogy megsérüljön. Hogyha véletlen lövés érne engem, és, de közben nem is, tehát nem halálos lövés, nehogy tönkre menjen itt nekem. Az nagyon-nagyon szomorú lenne. Így. Ennyink van. Itt van ez a 2 kötszer. Így. Oké. És most csak ezeknek kellene helyet találni. Ezt, hogy véletlenül, hogy megmozdítsam, mert ez itt elég jó helyen volt. Ezt vissza is ásom. Na, hogy tönkre mennyit nekem. Micsoda? Nem tudom ezzel javítani. Hát mivel vagy kevés a Aha. Hát ez nagyon jó. Kevés a... Tehát már túlságosan kopott, mondjuk így. Na nézzük. Ez itt van. Ezt ugye akkor direkt nem ásom vissza. Ezt visszaástam. És itt van ez a krét is. Hát... Remélem nem fog ettől tönkre menni. Hát ezen sem nem lepődnék meg rajta. Hát most sem volt lehetetlen feladat találni hozzá cuccot. Mármint az ásáshoz. Úgyhogy a legközelebb véletlen ilyen helyzetbe kerülök, hogy tényleg itt majd ezt ki kell ásnom. És nem lesz mivel, attól már megkímélek titeket. Tudom én ezt közelebb rakni? Mondjuk ide. Tudom, bár annyira nem szimpatikus. Így. Így egy fokkal jobb. El is van ásva. És nem ment tönkre az ásunk. Úgyhogy ez prima. Még ezt fogjuk tudni használni. Nagyon jó. Már mondjuk a... Na jó. Hogy őszinte legyek, a jó nem itt kezdődik. De minden esetre nem rossz. Oké. Meg vagyunk. Úgyhogy szerintem így indulásra készen vagyunk. Van gránátunk, kötszerünk. Ide teszem a kést. Ha véletlen zombikat kell ülni, akkor itt van ez. Igen, az ásóhoz végszükség esetére, de azt oda rakom. Igen. Az iránytű. Majd a kulacs. Hogy azt ne kelljen keresgélni. Meg egy multi. Úgyhogy így. Úgyhogy itt fogok most szerintem kilépni. Következő részben horgászattal kezdek. Rendbe rakom majd magamat, hogy tele legyek kajával, fel legyek melegedve. És akkor úgy indulunk majd meg. Ezt majd szerintem kivágom az elejéről, vagy hát írjátok meg, hogy maradjon-e benne. Itt valahol egy kis horgászat, de hát ezt már láttátok elég sokszor. Úgyhogy lehet, hogy ezt kihagyom, és a következő rész csak arról fog szólni, hogy bejutunk-e a bunkerbe. Pontosabban ugye már benne voltunk, de hogy sikerül-e kinyitni egyedül, és az összes ajtót kinyitni egyedül. És reméljük, hogy nem halunk meg közben. Hát mindenünk megvan. Úgyhogy így. Így fog ez zajlani. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm újfent, hogy itt voltatok. Imádlak benneteket, mint amennyire a Daisy-t. Úgyhogy nagyon. Ezt őszintén mondom, köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. És remélem, hogy találkozunk a következő részben.
Minden jót nektek. Sziasztok!